Hello, sziasztok! Zeus vagyok, itt a barátom Bab, és beszeretnénk mutatni a Pac-Man, a régi jó játékot, tökéletes Minecraft multiplayer mapnak is lehet használni, hogyha netán valaki keres Minecraft mapot. A Bab barátom ugye ezt le fogja posztolni, igaz? Bab. Igen. Oké, És hogy elnéztek, Zeusnak kicsit hülye feje van. Ez az köszönöm. új textúrpakom miatt van. Azt is le fogjuk posztolni. Hát igen. A játék lényege Zeus a szellem, én meg a Pac-Man. Persze ezt többet Igen. is lehet játszani, nem muszáj ketten. És bemegy a szellemhez, elővesz magának egy gyémánkardot, amivel üldöz. Én elindulok, majd ad egy kis előny nekem. Én meg kapok egy gyémán csákányt, amivel ezeket a sárga blokkokat kell szétütnöm. Úgy nagyon egyszerű a mapnak az összeállítása, szerintem semmi redstone sincs benne. Bab, van benne redstone? Nem, csak szét kell ütögetni a sárga blokkokat. Nekem pedig meg kell ölni engem. Akkor nagyon egyszerű kis játék, bárki összehozhatja, de azért biztonság kedvéért a download mapot lesz. Na, Igen. kezdhetjük, Bab? Hát, még azt szeretném mondani, hogy itt a pálya körül vannak kirakva gyémánt kardok ládákban, amit mint a régi jó Pac-Manben, ezzel meg lehet ölni a szellemeket. Igen. Igen. Na, akkor Ha gyémánt kard van nálam, akkor te szépen menekülni fogsz, mint a régi jó Pac-Manben. oké. Na, Adsz 5 másodperc előnyt, míg elindulok, oké? oké. 3, 2, 1. Indulok. Látjátok, így kell csak szétütögetni ezeket a blokkokat. Nem félnék, hogy jön a szellem. Na. Ja, és a map két oldalán van két lejáró, amivel át lehet menni a régió Pac-Manben. És hát ez az, hogyha meghalunk, ugye respawnolunk a régi helyen. Mivel nincsen a Pac-Man kezdőpontjánál ágy, hogy ott tudjunk spawnolni, és egy szellemeknek spawnolok, felállok egy ládára, és itt kiugrok, és bepagolt ez a játék, jól szépen. Kiveszünk még egy Diamond Pickaxe-t, és megint elindulunk. És ezt addig játszuk, amíg nem mondjuk meg. Hát jó kis játék, ajánlani tudom, csak mindenkinek jó kis multiplayer. Igazából addig játék, hogy minden Diamond Pickaxe ellen fogy, amit majd elfogy minden életem. Vagy pedig én ki nem jutom az összes sárga blokkot, amit a textúrpak miatt nem tudom micsoda. Nem megnézem. Jaj! Vagy hogy gyorsabban, mint a normális Minecraft sebesség. Hát ez egy csaló, ez Zeus. Bocsánat, csalok. Hány élettel játszuk? Legyen a mint egy régi Pac-Manben 3 élet. Oké. Na nyugodj! Na. És itt nem ölsz meg, ameddig van akkor. 2 életem elveszett, már csak egy életem marad. És most ilyenkor adnod kell egy kis előnyt szokás szerint. Igen, de hát Bab, van egy kis gond, hát én mindjárt ilyen halok. 4 húsom van már, csak. Merre van az a kis Bab? Eltűntem. Igazából én sem tudom, hol vagyok. Várjunk. Valamit láttam. Hol van Bab? De mi állt meg csak úgy létrán? Bab, mindjárt ilyen halok. Nem baj, belőle nem esel. Baba, az nem jó az ilyen szellemeknek, mint te. Tök jön, hogy neked szellemszkined lenne, nekem pedig valami sárga. Te Pac-Man. Hát jó, de hát a skinért azért fizetni kell. Ja, az prémium kell. Ja. Ami nekünk Mert- persze nincs. Minek fizetni? Egyszer így is tudunk játszani skin nélkül. Hát igen. Persze egy régió trükkel, át lehet állítani a skint, prémium nélkül, csak akkor mindenki máshogy fog kinézni. Jajaj, szellem.
Meg kéne találnom az egyik ládikát. Akkor megmenekülnék. Eljön. Nyomodban vagyok, bab, és éhes vagyok. Nem vagy éhes. A bab az nem finom. Cseles. Látom. Menekülj, van nálam. Szereztem egy diamond kardot. Na. Basszus. Aha. Ó, de az még szellem. Akkor anyám. Nyertél. És volt nála két. Akkor nekem is lement egy életem. Hát igazából jó neked kis- nincsen életed. Igazából neked nincsen életed. Jó Van van. meg... Aha. A mapot hány pontra értékeljük, bab? Mivel nem olyan nagy szám, de azért jól el lehet vele lenni. Én értékelném 6 pont, 7 pont. Bab? Én szerintem 9, na miért nem? De ez csalás, nem, nekem nem nyit kell áldás, azzal foglalkoztam. Akkor Hát- 9? Neked 9. Hát igen. Először most vége van ennek a játéknak. Amit visszaspamnolok, elköszönünk. És hát ez elég jó játék, Én hogy többen eltévedtem. játszanak. Hát többen játszanak, akkor jó lesz. Na, köszönjük Igen, remélem el. tetszett ez a videó is. Hát, és ha valami kérdésetek lenne, ezt ugye tudjátok, hogy posztoljatok, mappokat is várunk, különböző ötleteket is. Na jó, Zeus voltam, Én már barátom meg Bab. Na, sziasztok! viszlát.